A pincérek titkos élete. Étterem valahol Budapest belvárosában. De jó az új pénztárcád. 40 fakkos. 2 fakkot lefognak a családi képek, meg az $1, de így is marad még 38. Te keddenként nem a pörkölt szaftos ig szokott rajtad lenni? Nem, a spenótos. Szívószálakat elmostad? Nem, az ételdészekkel kezdtem. Tegnapról maradt egy csomó koronaformára vágott répa. Nem azokkal játszott a főnök kutyája? Azért kell elmosni. Ja. Hát ilyen szarhelyen még nem voltam. Azért a tegnap előtti brassóit kivinni elég durva. Ezért viszem ezüst fedővel. Behánynék, mire kiér. $5000 meg amúgy is jár a fedő. Te, ma a büdös zenészek vagy a részegek vannak? Szerintem a büdösebben nem voltak a pultnál. Nézd már, hogy nyújtózkodik a német a 6-osnál. Fizetni akar vagy rendelni? Szerintem talált valamit a gulyásban. Az kizárt. Apa, negyedszer öntjük fel a keddi pörköltet. Mi lehet még benne? Hát a múltkor a Jókai bablevesben volt egy tollbetét. De elmagyaráztam, hogy híres író volt. Ja. Viszont amikor a Cuba Librében szakálszőr volt, nem hitték el nekem, hogy a Fidelé. Na, dolgozzunk. Jó, nyomnál szódát ebbe az ásványvizes üvegbe? Szénsavasat kértek, vagy szénsavmenteset? Tök mindegy, úgyis alig csurog már belőle. Na, viszem. Védd már ki akkor a bal 3-as számláját is. A végösszeghez hozzáadtam az adószámot, meg az ételek sorszámát is. A reklamálnak volt ki nyugodtan az adószámot. Ez a rohadt derékkötő nyomja a sérvem, ráadásul páratlan nap van, úgyhogy a mocskos fele van kifelé. Na, viszem.